Sziasztok! A mai videóban beszélgetéseknek lehettek részesei. Kezdjük is! Az első egy anyuka és kislánya beszélgetése lesz. Anya, légy szíves, hagyj kapjak egy fülbevalót. Nem, kislányom, mert nem érdemled meg. De légy szíves. Nem, kislányom, majd amikor jól viselkedsz, akkor. De megígérem, hogy jól fogok viselkedni, csak most hagyj kapjak egy fülbevalót. Nem. De léci! Mondom, nem! De léci! Mondom, nem! Na, tehát ez volt az első. Most jöjjön a második. A második címe pedig Gollam. Rossz ember ez a videós. Öljük meg. Nem. Jó ember ez a videós. Hagyjuk életbe. Játszunk. Nem. Ő rossz. A drágaságunkat elvette. Nem. Ő nem vette. Drágaságomat. Itt. Csak is a barátja a hibás. Nem. Őt is el kell pusztítanunk. Drágaságom kell nekem. Nem pusztítjuk el őt. Vagy szerinted átvert minket? Igen, átvert. Nem vert át. Nem. Szóval ez volt a harmadik, mármint ez volt a második, bocsánat, és most akkor jöjjön a harmadik. Aminek a címe pletykálkodás. Mi a baj, Kriszta? Azt nem mondhatom el, titok. Megígérem, hogy nem mondom el senkinek. Tényleg, Móni? Igen, megígérem. Hát az történt, hogy... Nem is tudom, hogy mondjuk. Képzeld el, Jászmin azt mondta, hogy már nem vagyunk legjobb barátnők. Komolyan? Igen, de nem mondd el senkinek, jó? Jó. Úristen, Bella, tudod, mit hallottam? Mit? Hogy Kriszta és Jászmin már nem legjobb barátnők. Komolyan? Igen, de léci, ne mondd el neki. Jó, oké. Szóval ez volt a harmadik. Köszi, hogy megnéztétek a videót.